Az lesz amúgy. De a kápra lehet, hogy csak platosok tudnak menni, nem? Na, pont. Gold. Gold egy. De mi nem, én bronz 2 vagyok. Meg kell szerezni a gold. Arra előtt iszom utáni rá. Na. Akkor Lépjünk a gecibe, szerezzük meg nekem gyorsan, hogy tudjak menni. ezt lehet. Mondja rám. Szépek ezek a De milyen skint lehet nyerni? valami jó. Hát majd megnézed a kompetitívét. Oh! Oh! Jó léptél, Geci. Hát mi ez? Geci. Hát gyors volt. Hát szerintem többet se nem játszom.